Autosedačky unavené, odpotrebované, ale ja ich opravím ako majster, ako maluje na nich umelec. Vlákna sa prepletajú, farby sa miešajú. Vozidlo sa obnovuje, keď sa pripravuje na cestu čarovným zákrokom. Autocalúnictvom ako kúzelník mojich tkaninu prešíva. Ručná práca pechuje život do sedateľ, ktoré stratili svoju minulosť. Ako maliar, moja ihla je štepcom, opätovne maluje pohodlie, kým sedadlá v aute zase žiaria ako špechy v noci. Autosedačky unavené, odpotrebované, ale ja ich opravím ako majster, ako maluje na nich umelec. Vlákna sa prepletajú, farby sa miešajú, vozidlo sa obnovuje, keď sa pripravuje na cestu čarovným zákrokom. Autocalúnictvom radosť rodín autá znovu ožívajú, aby bezpečne prevážali svojich pasažierov po celej ich ceste. Každé vlákno, každý bod starostlivo tvarovaný ako zázrak. Autocalúnenia oslovuje vozidlá, ktoré sa vracajú na slavnú cestu. Autosedačky unavené, odpotrebované, ale ja ich opravím ako majster, ako maluje na nich umelec. Vlákna sa prepletajú, farby sa miešajú, vozidlo sa obnovuje, keď sa pripravuje na cestu čarovným zákrokom. Autocalúnictvom autosedačky unavené, odpotrebované, ale ja ich opravím ako majster, ako maluje na nich umelec. Vlákna sa prepletajú, farby sa miešajú, vozidlo sa obnovuje, keď sa pripravuje na cestu čarovným zákrokom. Autocalúnictvom készmunkám alapul, és úgy ragyognak, mint az ékszer éjszakában. A festőre csete, megfestem az új kényelmet. Autókártyutozás csodája, ahol szálak és színek találkoznak. Mint egy varázsló varrom hímzetöltésekkel, kézi munkával életek lehel a kártyikba, mely a múltba veszett, mint a festő lennék. Ecsetem a tű, festem újra a kényelmet, míg az autó ülése újra ragyog. Autóülésen kopott és fáradt, de én megjavítom, mint egy mesterművész festőt. Szálak összeforodva, színek kavalkádja, megújul a jármű, ahogy az útra készül az autókártyutozás csodája. A varázslul a jármű, ahogy az útra készül az autókártyutozás csodája. A varázsló leszek, kézmunkám alapul, és én úgy ragyognak, mint az ékszer éjszakában. A festőecsete, megfestem az új kényelmet. Autókártyutozás csodája, ahol szárak és színek találkoznak. A családok öröme, az autók újra megelevenednek, hogy biztonságban vigyék utasaikat minden útjukon végig. Minden szám, minden pont gondosan megformázva. Ahogy az autókártyutozás varázsa megérinti a járműveket, melyek visszatérnek a dicső útra. A neve Autocsalúni, Compton megbízható, pont az ön megbízható partja a járművek varázslatos megújításával. Mint egy varázsló varó nemzetöltésekkel, kézi munkával életet lehel a kártyikba, mely a múltba veszett. Mint a festő lennék, ecsetem a tű, festem újra a kényelmet, míg az autó ülése újra ragyog, mint egy ékszer éjszakában. Autóülése kopott és fáradt, de én megjavítom, mint egy mesterművész festő. Szálak összefonódva, színek kavalkádja, megújul a jármű, ahogy az útra készül az autókártyutozás csodája. A családok öröme, az autók újra megelevenednek, hogy biztonságban vigyék utasaikat minden útjukon végig, minden szál, minden pont gondosan megformázva. Ahogy az autókártyutozás varázsa megérinti a járműveket, melyek visszatérnek a dicső útra. Autosedačky unavené, opotrebované, ale ja ich opravím ako majster, ako maluje na nich umelec. Vlákna sa preplítajú, farby sa miešajú, vozidlo sa obnovuje, keď sa pripravuje na